kisfilmünk elkészítését támogatta a Zsolt és Erika Panzió, ami az egyedüli magyar szálláshely a fogarasi havasok tövében. Hát ott hátunk mögött lehet látni valamilyen szinten alsó rákost. Az Olt folyik lent a völgybe, és ezen a úton jövünk tovább a Smaragd tóhoz. Balról látom is már a vulkán maradványait. Valahol lent találjuk a rákos szorost. Lehet, hogy a sok rákról kapta annak idején a nevét, ugye itt az Oltba sok rákot haláztak. Hát amíg tiszta volt, mert most nagyon szívesen a lábamat se tenném bele. Hát itt lent is lehet látni már ilyen bazaltoszlopokat, meg a bányászati tevékenységet. És akkor ott elől meg vannak ilyen parkoló, meg nem is tudom én mi van. Menjél, Dóri! És jövünk tovább az úgynevezett Smaragd tóhoz. Már látom is a víz tükrét, és remélem sikerül egy-két jó, szép drónos felvételt készíteni. Hát én elmegyek errefele, Dóri. Menjünk erre, hogy a nap a hátunk mögött legyen. És ez az úgynevezett Smaragd tó. Most bekerülök egy kicsit árnyékba. Hát tényleg olyan szép zöldes színe van. Mit gondolsz, Dóri? És itt láthatjátok előttünk a bazaltoszlopokat, ott meg középen ott van Dóri, alig kivehetően. És majd nézzétek a drónos felvételeket is. Szép kis alkotás a természetnek ez. Thank you.
Kattints te is itt a YouTube csatornánkon a csatlakozás gombra, legyél te is pártoló tag, hiszen itt minden héten olyan tartalmakat teszünk közé, amit csak te láthatsz, titkos útvonalak, ismeretlen helyekre kalauzolunk el benneteket.